Van a családban Suzuki, az SX4-et, ez 2007-es, és mai napig is tartja a frontot. Most a gyerekek vették át. És azért jöttük itt össze, hogy megköszönjük a Magyar Suzuki Zrt-nek, hogy ezzel a járművel a műegyetem mérnökképzését támogatja. Mint az egyik legrégebbi autógyár Magyarországon. Úgy gondolom, hogy ez a természetszerűsége, hogy a legnagyobb mérnökbázissal együtt működik. Egy Vitara SUV-nk került átadásra, ami a legújabb modellünk. Ez egy jobb kormányos autó. Tanulók egy olyan autóval ismerkedhettek meg, ami még nem volt az úton. Nekem a még nagyobb érték az, hogy együtt működünk, tanulunk egymástól. Ezt az ipari tapasztalatot behozzuk az egyetemre, ez növeli a diplománk értékét. Az ipari partnereknek szüksége van olyan végzős hallgatókra, akik az ipari környezetben már úgy kerülnek, hogy ismerik azt a technológiát, amit képviselünk, és így rövidebb idő alatt tudnak adaptálódni a munkahelyen. Érdekes ez a jobbkormányos kivitel, még én őszintén leszek, nem ültem jobbkormányos verzióba, de érdekes ezt is megtapasztalni. Az legyen a normális menet a VMA, hogy nem lehet jól teljesíteni, hogyha nincs mögöttünk egy erősebb ipari együttműködés.